A bolygónk egy iskola, és ezt az iskolát azért hozták létre, hogy az ember olyan szintre fejlődjön, hogy ne forduljon szembe a Teremtővel, és ne hozzon létre szembenállást a Teremtővel. Tehát semmilyen szinten, tehát ne működjenek együtt annak érdekében a lelkek, hogy szembe forduljanak vagy fordulhassanak a Teremtővel. Sajnos a történelem során, mint az imént említettem, erre sok példa van, hogy szembefordulás történt a Teremtővel. Na most, de ha úgy működünk, hogy minden életünk úgy ér véget, hogy utána újra kell itt születnünk, akkor látszólag, hát elég szifszifuszi dolog ez, mondom látszólag. Na most gondoljátok végig, hogy alapvetően a világegyetemben kétféle entitás létezik, tehát kétféle lélek létezik. Egy, amelyik a Teremtővel együttműködik. A másik, amely a Teremtővel nem működik együtt, sőt szembefordult a Teremtővel. Tehát kétféle. Nincs harmadik féle, kettőféle van. Akik szembefordultak a Teremtővel, azoknak az az érdeke, hogy az emberek, nem az emberek, a lelkek ne fejlődjenek olyan szintre, hogy ne akarjanak szembefordulni a Teremtővel. Nekik az az érdekük, hogy tudatlanok maradjanak, manipulálhatók maradjanak, sőt tagadják meg a Teremtő Istent, esetlegesen köteleződjenek el azok felé, az istenek felé, akik nem a Teremtő Isten, de a Teremtő Isten teremtettjei, akik szembefordultak a Teremtővel, és maguk mellé állítsák a tanuló lelkeket. Ha maguk mögé állítják a tanuló lelkeket, akkor ezzel szembefordítják a tanuló lelkeket a Teremtővel. Világos ez? Tehát itt a Földön nagyon jól láthatod, hogy két érdek látható. Az egyik érdek a Teremtő érdeke, hogy az ember fejlődjön. A másik érdek a Teremtővel szembefordult érdek, hogy az ember ne fejlődjön. Illetve a lélek ne fejlődjön. Az ember nem tud fejlődni, mert ha az emberre ránézünk, akkor mit látunk? Egy testet. Az emberi test az 21 éves koráig fejlődik, utána meg elkezd visszafejlődni. Úgyhogy az a gond ezzel, hogy maga az ember, amit fizikailag érzékelünk, az mindössze 21 évet tud fejlődni. A tudás magát a testet nem fejleszti.
Oké? Mert sajnos ez biológia, hogy a 21 éves kortól a test elkezd öregedni, és ezt bárki meg tud győződni. És ráadásul ez az öregedés hát valamennyire még exponenciális is, tehát nem teljesen lineáris. Hát akkor mit fejleszthet az ember? Persze lehet ilyeneket fejleszteni, hogy az izmodat, mit tudom én, mondjuk 21 éves korig nem fejlesztetted eléggé, akkor fejlesztheted később is, de az nem olyan fejlesztés. De természetesen 21 éves korig sokkal könnyebben fejleszted az izmaidat, mint minél korosabb vagy. Na akkor nézzük tovább, akkor mit fejleszthet az ember? Hát az életenergia, hogy mekkora az emberben, az egy következmény. Az annak következménye, hogy milyen okos és értelmes a lélek, ezáltal mennyire vigyáz a testre, és ha ez a kettő jó állapotban van, a lélek is meg a test is, akkor az életenergiával komoly gond nincs. De mit mondtam az imént? Okos, értelmes. Nem mindenki okos, értelmes, aki annak látszik. Ezt biztos tapasztaltátok. Hát most gondold végig, sokan gondolják magukról, hogy okos, értelmesek, mégis tesznek olyanokat a testükkel, amivel rövidítik az életét. Oké? Tehát azért vagyunk itt, hogy fejlődjünk. Minél gyorsabban, annál jobb. Nem az a cél, hogy életről életre fejlődjünk. Nem tud megvalósulni. Egy életen belül kellene felfejlődni. Ide a 6. lelki szintre. Aranykorba jutáshoz ez kell. És ugye mi az értelme az aranykornak? Most egy olyan világban éltünk 4000 éven keresztül, ahol mindig voltak elnyomók. Az elnyomók hogy legyenek, és azok jól működjenek, gondoskodtak azok az entitások, szellemlények, lelkek, akik szemben állnak a teremtővel. Világos ez? Mivel? Nagyon egyszerű távmanipulációval. Távmanipulációval. Tehát az ember hipnotizálható, méghozzá viszonylag könnyen. Kivétel a nagyon jó állapotú emberek, mert a nagyon jó állapotú emberek csak drogokkal hipnotizálhatók. Minél rosszabb állapotú egy ember, annál könnyebben hipnotizálható. És a hipnotizációban nem az emberek a zsenik, hanem akkor kik? A szellemlények. Tehát azok a lelkek, akik nincsenek testbe zárva. És miért sokkal értelmesebbek, mint mi? Mert azóta, mióta lélekként léteznek, nincs törölve a tudásuk.
Tehát nem 20, 30 vagy 80 év tudásuk van, hanem mondjuk 8 millió év vagy 8 milliárd év, érted? Ami azt jelenti, hogy mit tudom én, a legzsenibb hipnotizőr a bolygón az kisinas sincs a földön kívüliekhez vagy istenekhez képest. Világos? Amiről beszélek. Ezáltal gyakorlatilag egy rossz állapotú lényt, amely jó pozícióban van, potenciális célpont a hipnotizációra. A teremtővel szemben álló lelkek számára. Világos ez? Hol vannak ilyen lelkek? Tehát az univerzumunk, tehát az univerzumnak ez a része, a teljes univerzumnak ez a része, az a teremtővel egyetértésben működő lelkek tulajdonában van jelenleg. De a bolygóban vannak olyan lelkek, akik a teremtővel szemben állnak. És miért vannak? Mert itt ragadtak a múltból. És mivel? Ugye ők testen kívül is tudnak működni. Nekik az idő az nem létező fogalom. Csak olyan lény számára létezik olyan, hogy idő, amely mulandó. És azok a lények, akik itt ragadtak és a teremtővel szemben állnak, azok társakat keresnek az emberben. Nem az emberben, az emberi lélekben. És nekik pont az az érdekük, hogy te ne fejlődj. Hogy minél tudatlanabb legyél, mert minél tudatlanabb egy ember, annál több problémát okoz magának és a környezetének. Ezt látjátok. Nagyon nem is kell körülnézni ugye ebben a világban. És ezáltal ugye hogy problémát okoz magának és másoknak, gondjai lesznek. És a gondok az emberek hangulatát lehúzza. És ha lehúzza, akkor nem jól érzik magukat a bőrükben. Akkor nem nyitottak, nem érdeklődők, nem akarnak fejlődni. Régen volt egy ilyen mondás, lehet hogy még mindig szokták mondani az emberek, örülök hogy élek, tudod. Tehát örülnek hogy élnek, csak rosszabb ne legyen, bár elég rossz lett itt az elmúlt egy évben. Szóval a lényeg az, hogy leromlott a hangulatuk, könnyedén hipnotizálhatók, nem fejlődnek a skálán. Hát ha azon az alapon működnek a lentiek, ugye nem véletlenül ugye mindenütt megjelenik a menny és a pokol, ezért ugye egyszerűbb azt mondani hogy a lentiek,
Tehát a fentiek és a lentiek, azt óriási a különbség. Tehát a lentiek azt akarják, hogy minél tudatlanabb maradjon az ember, hát ha minél több lelket meg tudnak szerezni, és ugyanúgy szembe tudják fordítani akkor majd a teremtővel. Hát most gondolj bele, az milyen szembefordítás, hogy a legtöbb európai ember megtagadja az Istent, és az Istene a pénz. Hát ez milyen szembefordítás? Hát az Isten az nem egy élőlény, vagy nem az Isten, a pénz nem egy élőlény, érted? De az Isten az egy élőlény, a pénz nem egy élőlény. Jó, ugye nem testben zárt élőlény az Isten, hanem egy energia élőlény, de akkor is élőlény. A pénz az nem élőlény, az csak egy eszköz, méghozzá csereeszköz. Hogy lehet egy csereeszköz valakinek az Istene? És a gondolatai nem a teremtő felé fordulnak, hanem a pénz felé fordulnak. Persze, hát ha jobban logikusan végig gondolod ezt az egészet, akkor ez az alsó entitásoknak, szellemlényeknek, úgy is lehet mondani, a munkálkodása kőkeményen, és azokat a vezető beosztású hatalomban lévő emberek nem is tudják, hogy be vannak hipnotizálva, nem is tudják. Mert mindenki, aki hipnotizálva van, ő tudja meg utoljára, hogy ő hipnotizált. Már mindenki tudja a környezetében, csak ő nem. És ha megkérdezel ilyen hatalomban lévő embert, hogy ő hipnotizált-e, akkor azt fogja mondani, hogy nem. Hát megnézed az összes hatalomban lévő embert, nézd meg a tévében a politikusokat, látsz köztük egy jó állapotút is, látsz köztük egy boldogot is. Nem. Mert ha boldogok lennének, jó állapotban lennének, érted? Akkor nem lehetne őket hipnotizálni, egy se abban van, egy se.